Sziasztok, itt LPS Diamond, és ez itt a Package. Hiszitek vagy nem, itt Balatonon van egy kis bolt, és ott vettem LPS-t, mivel megláttam. Nagyon örültem, hogy lett LPS, és hát tesómnak is vettem, szóval azok is nagyon cukik, meg minden, szóval nézzük is. Az első, az egy fóka, bontsuk is ki. Így van. És itt van nagyon-nagyon cukor, így kék az egész teste. Bocsánat, hogy a tesom itt ordít, de hát ugye egy szobában vagyunk itt Balatonon. Nagyon ilyen zöldes, kékes a szeme, itt sötétkék, itt meg világos kék, és itt van egy kis virágminta, és itt így végig, és nagyon-nagyon cuki, és hozzá ugye a dobozban volt egy ilyen kis fa, de nem tudom miért, de ez is nagyon szép. Nézzük is a következőt. A következő az egy kóla. Bontsuk is ki. Na, itt ez a kóla. Ez is szintén kék színű. Kék a szeme, lila az orra, itt a füle belseje is. Sziasztok! Ilyen lila színű, és kék a szeme. Sziasztok! Nincs rajta az LPS jel, és nem tudom miért, de nagyon-nagyon cuki. Hát ezek az utolsóak voltak a boltban, és hát meg kellett vennem természetesen. És nagyon cuki, ehhez is volt egy ilyen fa, még nem tudom mire fogom őket használni, de nagyon-nagyon cuki. Ennyi lett volna ez a videó. Sziasztok!